Dicsértessék az Úr Jézus Krisztus, erős vár a mi Istenünk, áldást, békességet kívánok újra itt a református gyülekezeti házban a kedves testvéreknek, akik eljöttek az egyetemes imahetüknek mai esti alkalmára, és szeretettel köszöntöm közöttünk német Kitti evangélikus lelkész testvérünket, akit lefokoztam sajnos a papíron, mert hogy beosztott lelkésznek tituláltam, de mint tegnap megtudtuk, előlépett helyettes lelkész és bocsánatot kérek ezért a tudatlanságért. De örülünk neki, hogy itt vagy, és hogy a mai szolgálatban együtt lehetünk. Több énekünk is lesz. Az elején most egy katolikus testvéreink énekét énekelünk. A feleségem azt mondta, hogy külön nem nagyon kell tanulni, mert annyira nagyon egyszerű ennek az éneknek a dallama, hogy meg fogjuk tanulni. Három verse van ennek az éneknek. Látni fogjuk az első versnek a kottáját majd továbbiakban is, de majd alatta megjelenik a második és a harmadik vers is. Ó Jézus, emlékezz rád, a szívem szent örömet áll, de minden mézzét édesebb, szívünkben tiszteletünkön, az ökumenikus imahét keretében együtt, egy szívvel és egy lélekkel a kereszténység egységéért imádkozunk. Álljunk Isten elé örömmel és hálaadással, hozzunk elé minden beteget, szenvedőt, a társadalom peremén élőt, menekültet, gyökerétől elszakítottat. Tudjuk, hogy Isten világossága el tudja oszlatni a mi sötétségünket. Amikor most az egyház egységéért imádkozunk, mi és közösségeink is legyünk világosság, amely a megváltó Jézushoz vezérel másokat. Dicsőség néked, mindenható atyánk, hogy kijelentetted magadat teremtett világodban, és minden embert színed elé hívsz. Láttuk Jézus csillagát életünkben, és eljöttünk, hogy imádjuk őt, mint egykor a napkeleti bölcsek. Ma felajánljuk magunkat neki, és kérjük, hogy a Szentlélek legyen jelen közöttünk. Kérem a kedves testvéreket, hogy a kivetítésben majd látható sárga színű szövegeket az imádságban mondjuk együtt, hiszen az ökumenikus imahéten a közös imádságért, a közösségért is imádkozunk. Imádkozzunk! Magasztalunk, Urunk, menj és föld teremtője, mert világító testeket helyeztél az égboltra, elválasztottad a világosságot a sötétségtől, jeleket adtál az ünnepek, a napok és az esztendők megkülönböztetésére. Csillagokkal intetted tele az égboltot, mi csodálatosak alkotásaid. Az egek hirdeték dicsőségedet, kezed munkájáról beszél a menny. Magasztalunk téged, ó Urunk! Dicsérünk téged, hogy lázadásunk ellenére nem hagytál el bennünket, hanem elküldted fiadat, hogy ragyogja be sötétségünket, hogy ő legyen a mi világosságunk és megváltásunk. Benne élet volt, és az élet volt az emberek világossága, és a világosság a sötétségben fénylik. Dicsérünk téged, ó Urunk! Imádunk téged, hogy összekuszált életünkben is velünk vagy szent lelked ereje által. Ösvényünket megvilágítod, bölcsességet és hitet adsz a hamisság és a kétség világában. Imádunk téged, ó Urunk! Hálát adunk neked, Urunk,
hogy a világba küldesz, hogy visszatükrözzük ezt a fényt egyházainkban és sokszínű kultúránkban. Tanúságtételre hívsz az egy igaz király Jézus mellett, akinek felajánljuk önmagunkat. Hálát adunk neked, Úrunk! Imádságban vigyük Isten elé, valljuk meg bűneinket. Örök Isten, mennyei Atyánk, Te parancsoltad, hogy a sötétségből világosság támadjon fel, és engedett, hogy felettünk is ragyogjon orcád világossága. Világíts a mi szívünkbe, és áraszt ki benne szeretetet fényét. Láttasd meg velünk bűnnel terhes életünk sötétségét, és add, hogy őszintén bánjuk minden vétkünket, amelyekkel vétkeztünk ellened és embertársaink ellen, gondolatainkkal, szavainkkal és tetteinkkel. Mutasd meg nekünk irgalmat csodálatos erejét, hogy Urunknak valljunk és szüntelenül magasztaljunk téged. Vezess az igazság útján, hogy tetszésed szerint éljünk és fele barátaink felé igaz szeretettel forduljunk. Ne vessel bennünket orcád világossága elől, hanem emelj fel minket, Urunk, a te szent fiadért, az Úr Jézus Krisztusért. A mindenható Isten meghallgatja imánkat, könyörül rajtunk és megbocsátja bűneinket. Most pedig énekeljük el a kimaradt énekünket. Ki dolgát mind az Úrra hagyja, első három verszakot fogjuk énekelni. Ki dolgát mind az Úrra hagyja, és benne semmi bajtól, mert te velem vagy, vesződ és botod megvigasztal engem. Aztán te ítesz nekem, ellenségeim szeme láttára, megkened fejemet olajjal, csordultig van poharam. Bizony jóságod és szereteted kísér életem minden napján, és az Úr házában lakom egész életemben. Mai napi ige szakaszaink közül, amelyeket kijelöltek a szervezők, Mózes második könyvéből a 13. fejezet 17. versétől olvasok fel egy részletet. Amikor a fáraó elbocsátotta a népet, Isten nem a filiszteusok országa felé vezette őket, bár arra közelebb lett volna. Isten ugyanis azt gondolta, nehogy megbánja a nép a dolgot, ha harcot lát, és visszatérjen Egyiptomba.
ezért kedvelő úton vezette Isten a népet, a Vöröstenger felé a pusztán át. Hadirendben vonultak ki Izrael fiai Egyiptomból. József csontjait is magával vitte Mózes, mert József ünnepélyesen megeskedte Izrael fiait. Bizonyosan rátok tekint Isten, és akkor vigyétek el innen a csontjaimat magatokkal. Azután útnak indultak Szukkótból, és tábort ütöttek Étámban a puszta szélén. Az Úr pedig előttük ment, nappal feloszlopban, hogy vezesse őket az úton, éjjel meg tűzoszlopban, hogy világítson nekik, és éjjel-nappal mehessenek. Nem távozott el a felhőoszlop nappal, sem a tűzoszlop éjjel a nép elől. Azután így beszélt Mózeshez az Úr. Mondd meg Izrael fiainak, hogy forduljanak meg és verjenek tábort Pi-Hahirot előtt, Migdol és a tenger között, Baál-Céfon előtt. Vele szemben táborozzanak a tengernél. Hát ha azt gondolja a fáraó, hogy eltévedtek Izrael fiai ezen a földön, körülzárta őket a puszta. Én pedig megkeményítem a fáraó szívét, hogy üldözőbe vegye őket, és megmutatom dicsőségemet a fáraón és egész haderején. Akkor megtudják az egyiptomiak, hogy én vagyok az Úr, és így cselekedtek. Áldjuk az Urat, mert irgalmas, és beszédben megmarad örökké. Jelenések könyvéből a 22. fejezet 5. versétől olvasom a következő részt. Éjszaka sem lesz többé, és nem lesz szükségük lámpásra, sem napvilágra, mert az Úristen fénylik fölöttük, és uralkodnak örökkön örökké. És ezt mondta nekem, ezek az igék megbízhatók és igazak, mert az Úr a proféták lelkének Istene küldte el angyalát, hogy megmutassa szolgáinak mindezt, aminek hamarosan meg kell történnie. És íme eljövök hamar. Boldog, aki megtartja e könyv profétai igéit. Én, János, hallottam és láttam ezeket, és amikor hallottam és láttam, leborultam az angyal lába előtt, hogy imádjam őt, aki megmutatta nekem ezeket. De ő így szólt hozzám, vigyázz neked, mert szolgatásod vagyok neked és testvéreidnek, a profétáknak és azoknak, akik megtartják e könyv igéit. Istent imád. Urunk, szentelj meg minket igéddel, a Te igéd igazság. Hallgassátok meg, kedves testvéreim, a mai nap evangéliumát, amelyet megírva találunk Máté evangéliumának második fejezetében, a 7-től a 10. versig a következőképpen. Ekkor Heródes titokban hívatta a bölcseket, és gondosan kikérdezte őket, hogy mikor jelent meg a csillag, majd elküldte őket Betlehembe, és ezt mondta. Menjetek el és kérdezősködjetek a gyermek felől, mihelyt pedig megtaláljátok, adjátok tudtomra, hogy én is elmenjek és imádjam őt. Miután meghallgatták a királyt, elindultak, és íme a csillag, amelyet láttok napkeleten, előttük ment mindaddig, amíg odaérve meg nem állt a hely fölött, ahol a gyermek volt. Amikor ezt látták, igen nagy volt az örömük. Ez a mai nap evangélium. Áldjuk évért Krisztusunk! Kegyelem nekünk és békesség Istentől, ami Atyámtól és az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Hallgassátok meg testvérek a mai istentisztelet igehirdetési alapigéjét, amelyet megtalálunk Máté evangéliumának második fejezetében, a 9. versben a következőképpen, ahogy már az előbb is hallottuk. A csillag, amelyet láttak napkeleten, előttük ment. Amen. Keresztény gyülekezet, kedves testvéreim, az Úr Jézus Krisztusban. Bő 2 héttel ezelőtt Bobána az utcán sétálva láttam egy jó szomszédot, aki éppen a magas létrán állva fejtette le a ház tetején, gondosan körbe ölelő jégcsap fényfüzért. A házat addig fénybe borító és díszeként szolgáló füzér ernyetten és energiaforrásától megfosztva lógott a kerítés, a létra és a házfal között. És rá is kérdeztem, hát, hogy mit tetszik olyan magasan csinálni ott, ráér azt még leszedni, hát olyan szép. Majd a kedves úr, honnan a létra tetejéről, támaszkodva a fal mellé, rendíthetetlen magabiztossággal kiáltotta le nekem, hogy ó, hát nem ám, nem úgy van az, mert hát holnap vízkereszt, ezt bizony le kell szedni, a karácsonyfát is éppen most hoztam ki.
És hát valóban testvérek, vízkereszt ünnepe előtt álltunk akkor, másnapra meghirdetett úrvacsorás istentiszteletekkel a gyülekezeteinkben, az ünnepi alkalomra készülve evangélikus iskolánk tanulóival és a szeretett szolgálat gondozóival Bobán, sőt az ilyenkor szokásos házáldásra is készültünk az óvisokkal és az iskolásokkal együtt. Mégis, hogyha az utcán járva egyszerűen csak rákérdeztünk volna, és láttam is egy ilyen tévéműsort, hogy ugyan mégis mit ünnepünk vízkeresztkor, akkor a legtöbben csak annyit tudnának mondani, hogy hát akkor kell leszedni a karácsonyfát. És ez így önmagában persze egyáltalán nincsen a helyén, és azt gondolom testvérek, hogy manapság nem kap kellő hangsúlyt ez a keresztjén ünnepünk, hiszen január 6-a nagyon sokszor hétköznapra esik, és hát nagyon nehéz összegyűlni ilyenkor, mindenkinek feladata van, mindenki dolgozik, és könnyen mondhatjuk, hogy nincs időnk. Vízkereszt idejében azonban annyi minden összefut, annyi mindenre emlékezünk, annyi minden történik, de mégis miért beszélek pont most az ökumenikus imahét keretében vízkeresztről? Hát azért testvérek, mert ünnepeljük azt, hogy a napkeleti bölcsek imádják az újszülött Krisztust, ahogy láttuk is a képen, a tevéken közelednek Betlehemhez a csillagot követve. Ünnepeljük, hogy Jézus megkeresztelkedik a Jordánban, és Jézus első csodája a kánai mennyegzőn, szintén evangélikus liturgiánkban, éppen a múlt vasárnap volt oltár előtti felolvasandó ige, szintén ennek az ünnepnek a keretében történik. Annyi fontos és annyi sokat mondó történés, amelyek mellett nem lehet szó nélkül elmenni, testvérek. A vízkereszti idő viszont nagyon kényelmetlen és komor, magányos tud lenni a személyes életünkben, hiszen még mindig a vízkereszti időben vagyunk. Véget ér az ünnepi időszak, a fényes advent, a boldog karácsony, és az új kezdet után a vízkereszt mindennek valahogy a végét jelenti, ahogy említettük, leszedjük a karácsonyfát, kikapcsoljuk a fényeket, és újra a januári szürkeségbe borul a világ és a közvetlen környezetünk is. Minden valahogy unalmasabbnak, fénytelenebbnek tűnik, mint a karácsonyt megelőző hetekben. Elmúlnak az apró csodák, és talán azt is érezhetjük most, nincs mire várni. Már elmúlt a várakozás titokzatossága. Az életünk újra monoton és munkával teli. Mi történik, testvérek, ilyenkor a lelkünkkel? Hagyjuk, hogy beburkolozzon a sötét szürkeségbe, vagy megpróbálunk belekapaszkodni mindabba, amink már van. Az előbb felolvasott ige, ahogy már említettük is, Máté evangéliumában található, és akkor olvassuk, amikor a napkeleti bölcsek elindulnak a megígért messiáshoz. Nem tudnak semmi egyebet, csak azt, hogy a proféciák bizony beteljesülni látszanak, de se GPS, se okostelefon, se térkép nem volt náluk, hiszen ők még azt sem tudták, mi következik. Elindultak egy számukra teljesen ismeretlen úton, egy csillagot követve, amelyről úgy gondolták, sőt talán mondhatjuk, hogy azért ők már tudták ezt, vagy legalábbis nagyon bíztak benne, hogy jól értelmezték a jeleket, és úgy hitték, hogy ez a csillag, akihez elvezet, kiút lesz a sötétségből. Kitartottak az elhatározásuk mellett, és bár lehetett kanyargós az ösvény, lehetett zord és kietlen az út, mégis megérkeztek. Testvérek, a vízkereszt idegen szóval epifániát jelent, epifániaként szoktuk emlegetni, ez pedig egyaránt jelent megjelenést és felragyogást is. És milyen sokat mondó szó ez, testvéreim, milyen szépen összefonódik imahetünk alapigéjével. Ez a sokszor elhanyagolt ünnep mély üzenetet hordoz, amelyre ma is, minden napon érdemes odafigyelnünk. Nem tudhatjuk soha, semmelyik pillanatban, hogy Isten milyen formáját választja annak, hogy belépjen az életünkbe és biztosítson az ő vezetéséről. Nem tudjuk, hogy mint Mózeséket fényes tűzoszlopként, vagy mint a bölcseket fénylő csillagként, esetleg minket útjelző táblaként, vagy egy váratlan eseményben jelenik-e meg az életünkben. Meggyőződésünk és bizonyosságunk lehet azonban, hogy az Isten ott van,
a legnagyobb sötétségben is. Ott van a betegségben, a kinyújtott kézben, egy segítő beszélgetésben, egy tovább lendítő szóban, de ott van a felebarát mosolyában, vagy éppen az ökumenikus alkalomra összegyűlt gyülekezet közösségében. Olyan hétköznapi és megszokott a világosság és a lámpafénye, testvérek, nem igaz? Nem is igazán tudjuk elképzelni az életünket valamiféle fény nélkül. Annyira természetessé vált, hogy csak akkor veszünk észre, hogy milyen fontos, amikor esetleg nem áll módunkban használni a technika adta lehetőségeket. Biztos mindegyikünk számára ismerős az érzés, amikor valami otthon lecsapja a biztosítékot, és váratlanul elmegy az áram. Hirtelen azt se tudjuk, hogy mihez kapjunk, mihez kezdjünk az adott helyzetben, és ha éppen még a telefonunk sincsen a kezünk ügyében, pedig az már szinte oda ragadt, még nehezebben találjuk meg az utat a világosság felé. Nagyon emlékezetes számomra egy nap, testvérek, hadd meséljem el a történetet, amikor is arra lettem figyelmes reggel, hogy nem kapcsolódott fel a szobában a lámpa, akárhogy is kapcsolgattam. És a dolog iróniája, hogy éppen vizsgára készültem, és egy pillanatra még dühített is a dolog, de hamar elengedtem, hogy hát biztos kiégett az égő. Aztán rövid úton kiderült, hogy nem csak a szobában, hanem az egész házban nincsen áram. Ki tudja mióta, hiszen ez reggel korán történt, de az szinte világos volt, hogy nem abban a pillanatban ment el az áram. A vizsga ideje pedig vészesen közeledett, és persze azért azt hozzáteszem, hogy egy online vizsgáról volt szó, amihez kifejezetten szükséges lett volna otthon az internet hozzáférés, illetve maga a laptopom, ami így szegény sötétbe burkolózva hevert az ágyon. És mint egy űzött vad kezdtem el kutatni annak a lehetőségét, hogy valahogy, valahonnan életet tudjak lehelni a routerbe, ami persze nem került megoldásra. A mobil internetem a telefonomon éppen csak pislákolt, de nem tudtam, hogy a telefonom kitart-e a vizsga végéig, ugyanis a vizsgáig még egy fél óra volt, de a vizsga maga viszont volt 70 perc. A telefon kijelzője meg egyre csak vette vissza a fényerőt, hogy ne használjon minél több energiát. És végül nem volt más lehetőség, mert persze nem jött vissza az áram. Tényleg a telefonomon voltam kénytelen megírni a vizsgát, és mondanom se kell, hogy hát sok mindenre számítottam, és sok mindenre felkészültem a vizsga előtt, de arra viszont nem, hogy elmegy az áram. Arra lettem azonban közben figyelmes, így visszagondolva, hogy bár tudtam, hogy nincsen áram, azért mégiscsak mindig megpróbáltam automatikusan felkapcsolni a lámpakapcsolót, vagy automatikusan feltettem a telefonom a töltőre, hogy hát ha véletlen, mégiscsak működik. Mennyire természetes, testvérek, a számunkra, az ember számára, hogy az életünk tele van fénnyel. Akkor is és most is eltűnődhetünk, és én is eltűnődtem azon, hogy vajon mennyi minden változna meg, mennyi minden romlana el, vagy éppen válna működésképtelenné azzal, ha nem lenne az életünk szerves része a fény és a világosság, akár a működés maga. Az utóbbi időben, testvérek, annyi minden borult fel körülöttünk, annyi mindent kellett átgondolni, annyi mindenet kellett változtatni a megszokotthoz képest. A stabilitást, a biztonságot adó tényezőket egyik pillanatról a másikra el kellett engednünk, kicsúsztak a lábunk alól. Nehéz volt, valljuk be, nehéz volt talpon maradni ebben a változékony világban. Hogyha átgondoljuk a mindennapjainkat, testvérek, mennyi mindenre van egyébként szükségünk. Mennyi minden az, ami nélkülözhetetlen az életünkből. Ha azonban még mélyebbre tekintünk, látjuk azt, hogy a fény a mi életünkben olyan, mint a víz. Enélkül az élet elképzelhetetlen, hiszen sötétben csak botorkálni, tapogatózni tudunk. De keresnünk kell a kapaszkodókat, a biztos pontokat, kell keresnünk a támasz, testvérek, és keresnünk kell a közösség élményét is. Keresnünk kell Krisztust, hogy váratlanul semmi ne ragadhasson el, semmi ne dönthessen le bennünket a lábunktól. Ahogyan a napkeleti bölcsek a csillagot követve még nagyobb világosságot leltek aztán a betlehemi istálóban, úgy nekünk is lehetőségünk van, testvérek, megtalálni és követni
az életet adó fényt az életünkben. Mert az Isten szeretete és az ő világossága nem mindennapi és nem megszokott. Érezzük a bőrünkön, megtapasztaljuk az életünk során, valahogy azonban mégsem szabadna egyértelműnek lennie. Jézus Krisztus az Isten fia, aki azért jött, hogy mindegyikünk életében fényé legyen. Legyen akár katolikus, akár evangélikus, akár református, vagy bárki más ezen a világon, az Isten ereje és szeretete Krisztus által ragyogja be a te és az én életemet is, kedves testvérek. Ez a mai alkalom, amely a bölcseken, a vízkereszten keresztül fordítja a tekintetünket Krisztusra, azért fontos, hogy megérezhessük, hogy egy év kihagyás után is ennek az ökumenikus közösségnek bizony ereje van. Mert igenis ereje van az Isten minden közösségének. Ahogy a reggeli fagyott világot melegíti és szárítja fel a nap, úgy ragyog a mi életünkben is a Krisztus követés, a Krisztushoz tartozás lehetősége. Miért botorkálnánk hát akkor a sötétben, testvérek? Miért tapogatóznánk vakon? Miért esnénk el, hogyha van olyan út, amelyet beragyog a fény? Miért lennénk inkább sötétben, hogyha van olyan élet, amely azt ígéri, hogy nem kell sötétségben járnunk? Emeljük hát fel mindannyian a tekintetünket, kedves testvérek, és ha bár csillag lehet, hogy nincs ott, egy olyan fényes csillag, mint ami a napkeleti bölcseket vezette Krisztushoz, mégis ha felfele tekintünk, követhetjük az Isten fiát. Amen. Imádkozzunk. Urunk és Istenünk, te azért küldted a csillagot, hogy egyszülött fiadhoz vezesse a bölcseket. Erősítsd benned való reménységünket, és adj bizonyosságot mindenkor, hogy velünk jársz és vigyázol népedre. Taníts minket, hogy kövessük szent lelked útmutatását, akármilyen idegennek tűnik is néha annak útja, hogy egységre jussunk Jézus Krisztusban, a világ világosságában. Nyisd meg szemünket lelkedre, bátoríts a hitben, hogy Jézust Úrnak valljuk, imádjuk és örvendezzünk benne, ahogyan a napkeleti bölcsek is Betlehemben. Ezeket az áldásokat kérjük tőled, szent fiad, Jézus Krisztus nevében. Amen. Kedves testvéreim, Isten igényére válaszul, valljuk meg közösen hitünket, mondjuk el együtt az egész kereszténység hitvallását, az apostoli hitvallást. Hiszek egy Istenben, mindenható Atyában, mennek és földnek teremtőjében, és Jézus Krisztusban, az ő egyszülött fiában, a mi Urunkban, aki fogantatott Szentlélektől, született Szűz Máriától, szenvedett Poncius Pilátus alatt, megfeszítették, meghalt és eltemették. Alászállt a poklokra, harmadnapon feltámadt a halottak közül, fölment a mennybe, ott ül a mindenható Atyaisten jobbján, onnan jön el ítélni élőket és holtakat. Hiszen Szentlélekben, hiszen az egyetemes Anyaszentegyházat, a szentek közösségét, a bűnök bocsánatát, a test feltámadását és a törvény életet. Amen. A megkezdett énekünk következő két verszakát Mert véget érhet már.
imádkozzunk. Mindenható örök Isten, Te azt akarod, hogy minden ember üdvözüljön és az igazság ismeretére eljusson. Ezért is vezette a csillag a bölcseket Jézushoz, az egyetlen igazsághoz. Kérünk, hallgass meg könyörgésünket, amikor bizalommal eléd visszük világunk, egyházunk és egyéni életünk kéréseit. Add, hogy a tőled kapott világot megőrizzük, gazdagítsuk, építsük. Jézus Krisztusért kérünk, Urunk, hallgass meg minket! Add, hogy az emberiség megértse, hogy egyetlen út vezet a jövőbe, a tőled elfogadott és továbbadott szeretet útja. Jézus Krisztusért kérünk, Urunk, hallgass meg minket! Add, hogy egyházad naponként megtérjen hozzád, és országod örömhírével telve, szereteted jelévé váljék ebben a világban. Add, hogy úgy világíthassunk egymásnak szeretetben, ami Úrunk fényét tükrözve, mint ahogyan az a bizonyos csillag fény lett az égen. Jézus Krisztusért kérünk, Úrunk, hallgass meg minket! Add, hogy mindazok, akik keresztet hordoznak, benned felismerjék megmentő, gondviselő, áldó Urukat. Mindenható Istenünk, szánd meg ezt a világot, szab határt a gonosznak, és szabadíts fel mindnyájunkat, gyermekeid boldog életére itt a Földön. Ajándékozz meg az örök élet reménységével, adj egységet és békességet testvéreink között, adj egyetértést népednek, add, hogy valódi közösségként tudjunk megmutatkozni ebben a világban, melynek középpontja, értelme és célja egyedül csak Te vagy. Jézus Krisztusért, ami élő Urunkért és megváltónkért kérünk, akinek nevében együtt még így imádkozunk. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a Te neved, jöjjön el a Te országod, legyen meg a Te akaratod, amint a mennyben, úgy a Földön is. Minden napi kenyerünket adj meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Fennállva kérjük Istenünk áldását. Az Atya Isten kegyelme, a Fiú Isten szeretete és a Szentlélek Isten közössége legyen és maradjon mindannyiunkkal, gyülekezeteinkkel egyaránt. Amen. Fogadjátok az áldást. Istennek népe, az Úr áldjon meg és őrizzen meg téged. Az Úr világosítsa meg az ő arcát te rajtad és könyörüljön rajtad. Az Úr fordítsa az ő szent arcát te feléd, és adjon te néked békességet. Amen. Amen. Mielőtt a záróénekre sor kerülne, először megköszönöm szeretettel Németh Kitti szolgálatát, és kívánjuk, hogy sok-sok jó szolgálatban legyen még részed, akár itt közöttünk is, ökumenikus keretek között, meg a saját gyülekezetben is. Csillagozunk ma is. A szervezők kérése, hogy tegyünk ki egy ilyen sötétkék draféliát, többedik napja kint van, már világítanak rajta csillagok. Tegnap a katolikus kápolnában így gyűjtöttünk be csillagokat, oda nem vittük fel az egünket, de az égre most kitűzzük, illetve azt mondjuk, hogy aki még nem tűzött föl, nyugodtan jelentkezzen, feleségemnél vannak még üres csillagok, ráírhatja a nevét és kitűzzük. Hagy gyarapodjon, hagy növekedjen a csillagnak a fénye, mert hogy ez lesz a jó, hogy egyre nagyobb lesz a világosság. Holnap estére is várunk szeretettel mindenkit, ugyancsak ide a református gyülekezeti házba jövünk, és vendégünk katolikus szolgálattevő lesz, a Nemes Szoboki Római Katolikus Plébános érkezik, Árus Kovács Gábor, az, hogy Gábor, az nem véletlen, mert a szülei ezt találtatták neki. Más összefüggés nincs. Úgyhogy jöjjünk, hallgassuk őt is szeretettel, imádkozzunk együtt, és legyünk tovább is részesei sorozatunknak. Záró énekünk pedig egy újabb ének lesz,
velem vándorol utamon Jézus. Segít fordani ott van ő, segít fordani.